Tolna vármegye útjain is elszaporodtak az ilyen és ehhez hasonló szabálytalankodó sofőrök, ezért tavasz óta folyamatosan ellenőrzéseket tartanak a rendőrök országszerte, hogy megelőzzék a balesetveszélyes manővereket és versenyeket, emellett, hogy kiszűrjék az ittas és bódult sofőröket. Emellett a balesetveszélyes manővereket, a versenyeket is próbálják megelőzni az egyenruhások. Néhány napja egy az interneten szerveződött csoportra lettek figyelmesek, ahol illegális autóverseny szervezése zajlott. Az eseményt Szekszárd egyik nagyáruházának parkolójában akarták megtartani. Számos információja volt kollégáimnak is arra, hogy Szekszárdon, Tolna vármegye központjában is különböző illegális gyorsulási versenyeket szerveznek időszakosan, ezért folyamatosan figyelték a közösségi média felületet. Szeptember végén, az elmúlt hétvégén kollégáim azt tapasztalták, hogy újra meghirdették ezt a rendezvényt, ezért erre egy fokozott közlekedésrendészeti ellenőrzést szerveztek. Emiatt az egyenruhások a Tolnai vármegye székhely különböző pontjain fokozott ellenőrzéseket tartottak, és minden gyanús sofőrt megállítottak. Három fiatalnál drogot is találtak a rendőrök, velük tesztet is végeztek, ami pozitív értéket mutatott. Az este folyamán az autók kipufogó rendszerét és a járművek ablakaira felhelyezett fóliák fényát keresztő képességét is bemérték. Volt 4 olyan autós, akik kisebb szabályszegést követtek el, ezért velük szemben figyelmeztetést alkalmaztak kollégáim. 3 helyszíni bírságot kaptak, és volt egy olyan járművezető, aki olyan műszaki állapotban lévő autóval közlekedett, amely nem felelt meg a feltételeknek, ezért azonnal intézkedtek arra, hogy a baleset veszélyes helyzetet teremtő autóst kivonják a forgalomból, ő ne közlekedhessen ezzel az autóval, mind vele szemben, mind pedig az autó tulajdonosával szemben szabálysértési eljárást indítottak, és az autónak a forgalmi engedélyét is bemondták. Az egyenruhások felhívják a figyelmet arra, hogy a jövőben is a lakosok biztonsága érdekében mindent megtesznek azért, hogy minél kevesebb balesetveszélyes helyzet alakuljon ki Tolna vármegye útjain.